Sziasztok! Egy kis helyzetjelentés, ugyanis tegnap megvettük az elektromos autót. Erről mondok egy pár mondatot meg. Hát arról elmélkedek egy picit, hogy itt a környéken az olyan dolgokat, ami mindenkinek szerintem a feladata lenne, mindenkinek meg kéne csinálni a saját portálja előtt, azt miért mindig csak én csinálom, illetve kérdezném tőletek, hogy felétek is így van-e, hogy az emberek baxnak megcsinálni azokat a dolgokat, ami közös érdek lenne. Na, nézzük, hogy miről is domálok. Hát először is tegnap megvettük végre az elektromos autót, amiről már több videóban beszéltem, hogy a feleségem Seicentóját lecseréljük. Most, hogy már lesz két nagy napelem rendszer, és lesz ingyen áramunk bőven, ezért a benzin helyett az ingyen árammal akartunk tankolni, és végül is egy Peugeot Ion lett. Pici, szerintem elég csúnya, de ilyen kékben itt van a fotón, berakom. Nem annyira vészes, elég jól felszerelt bőrkormány, viszonylag kellemes ülés, klíma, elektromos ablak, meg ilyesmi. És az akkuja olyan 75%-os állapotban van, tehát viszonylag jól bírja, valamikor néhány éve egy felújított akupakot kapott, ezt kicserélték az eredeti akuját, az nem volt túl jó állapotban. A feleségem ma már ezzel ment dolgozni. Hát remélem jó lesz. Tegnap Budapestről jöttünk vele haza, 150 kilométeret, annyit ez nem bír egyszerre, hanem meg kellett állni egyszer egy Sademo gyors töltőnél, és akkor ott felnyomtuk, belement olyan majdnem 2000 forintnyi áram, aztán hazajöttünk vele, eddig tök jó. Úgyhogy hamarosan lesz egy olyan videó, amiben megmutatom, hogy hogyan fektetek le egy földkábelt a háztól a garázsig, hogy a napelemes rendszer áramával lehessen tölteni a kisautót, meg abba azt is megmutatom, hogy milyen fix falra szerelhető töltőt szereztem be, amivel majd tölteni fogom. Na de hogy most meg mit csinálok itt az út közepén, hát nézd meg, ilyen hatalmas parajokat húzkodok kifelé, de hogy miért? Nem is otthon vagyok, nem előttünk, hanem több 100 méterre tőlünk. Mi egy szőlőhegyen lakunk, és hát itt ilyen kavicsos út van néhány éve, előtte meg sima földút volt, ősszel, tavasszal csupa sár, meg minden, ennél ez a kavics jobb, de hát azért ebből is így kinőnek az ilyen hatalmas gazok, és hát ezek lehet, hogy egy traktornak nem zavaróak, vagy egy terepjárónak, a vadászok pick-upjának, de a személyautóknak azért ez nem vicces, és hát most az elektromos autónak, az Ionnak, meg az alja még az eddigi bármelyik autónknál is alacsonyabban van, és ugyan valamennyire így el van taposva ez a paraj, de hát azért így föláll, és ilyen nagy, erős szára van, és ezért így folyamatosan cseszegeti az autó alját. Ez nekem nem igazán tetszik, és ezért én az elmúlt években ezt már egyébként többször megcsináltam. Végig 1 kilométer hosszan van ez a kavicsos út hozzánk a falutól, és végig mentem rajta többször, hát gondolhatod, hogy ez mennyi munka. Itt egyébként, pont itt ezen a területen, nemrég takarították ki, de ilyen nagy megyfacsemetés, meg mindenféle vadszőlő, meg amit el tudsz képzelni, ilyen hatalmas dzsindzsa volt, és azok is így nőttek befelé az útra, és ilyen is több 100 méter hosszan volt, és azt is a motoros kaszával évente 2-szer végig kellett rajta menni, hogy ne lógjon be annyira, hogy normálisan közlekedni lehessen az autóval, és ezt se csinálta meg senki itt. Több helyen laknak, itt most a felvételen nem látszik, de ezen az 1 kilométernyi szakaszon ilyen, mit tudom én, 100-150 méterenként van olyan tanya, amiben vagy folyamatosan laknak, vagy rendszeresen benne tartózkodnak, de soha egyszer sem jutott eszébe senkinek, hogy ő maga ezeket a dolgokat megcsinálja, pedig a másokat is zavar, hiszen olyan volt már, hogy csináltam a kaszával, vágtam a bozótot, és akkor jött valaki itt a környéken lakók közül, aztán itt kérdezte, hogy jaj, de jó, végre, hát magát az önkormányzat bízta meg. Mondtam, hogy nem.
Csak hát engem eléggé zavar ahhoz, hogy megcsináljam. Hát minket is zavar, de hát nincsen arra idő, meg hát persze, hát ugye nyilván nekem sokkal több időm van. Szóval az a baj, hogy egyszerűen az emberekben fel se merül, eszükbe se jut, és ez az igazi probléma, hogy egyszerűen neki lehetne állni, és meg lehetne csinálni azt, amivel probléma van, hanem majd ha önkormányzat megcsinálja, hát azt persze nem csinálja meg, mert az önkormányzat szerintem arról nem is tud, hogy itt milyen állapotok vannak, meg hát én nem tudom, hogy egyébként az ő dolguk lenne, bár hát nyilván ez egy közút, úgyhogy valószínűleg igen. De mindegy, azt hiába várod, vagy hiába várják az itt lakók is. Ez ilyen általános tanulságként mondom, hogy ha van valami, ami zavar, és azt hiába várod, hogy valaki más megcsinálja, akkor egyszerűen neki kell állni, aztán meg kell csinálni, nem pedig bosszankodni, hogy milyen szemétség, hogy nem csinálja meg valaki más, vagy csak várni, hogy valaki megtegye. Úgyhogy én azt is tudom, hogy olyan is volt már, hogy engem hülyének néztek, hogy nem vagyok én normális, hogy itt úgymond mások helyett dolgozok. Ezt meg is kaptam szó szerint is. De hát lehet ezt mondani, meg lehet engem hülyének nézni, de ha azt akarom, hogy ne csessze össze az autó alját a paraj, akkor más nem fogja megcsinálni, úgyhogy megcsinálom én. Na, mára ennyi. Tanulság, hogyha van, akkor vonjátok le esetleg ti is magatoknak. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!